Manuel börtönbe vonult. Nem, ez nem egy clickbait, Gödöllé Emmanuel, művésztevő Manuel közel egy hónapra fogházba vonult. 3 napja posztolta Instagramra ezt a képet, holnaptól eltűnök pár hétre, mert meg kell kezdenem a rám kiszabott közel 1 hónapos szabadságvesztést fogházban egy régi ügy miatt. Röviden annyi, hogy 2017-ben letartóztattak engem és pár barátom egy maréknyi fűvel, aminek ez lett a vége. Azért árnyaltabb a sztori, szóval ha kijöttem, zárójelben lehet adok valahol egy interjút ezzel kapcsolatban. A posztba kitett képeken ebben a Free MNL, azaz ugye Free Manueles pólóban posztol, ami ugye az engedjétek szabadon Manueltre utal. Ez külföldön nagyon elterjedt, hogyha egy híres rapper vagy bárki börtönbe vonul, akkor az ismerősei ilyen szövegeket lengetnek ott a börtön közelében és a médiában. Posztban leírja, hogy ezeket a pólókat kezdetben poénból csinálta szűk körben a barátainak, viszont annyira jót mentek és felkapott lett, hogy úgy döntött, hogy végül kiadják. A bevétel teljes Manuelre első részét pedig a Noé állatotthonnak adományozza. Ennek az a háttérsztori, hogy jó pár éve Manuel lopott ennek az állatotthonnak az adomány persejéből, természetesen ezt már régen visszafizette és még rá is fizetett összeget, viszont ezzel a kis gesztussal, gyűjtéssel is szeretné kifejezni azt, hogy mennyire bánja ezt az egészet.